Hello! A nevem Nikola, és ma megmutatom, hogyan végezze el a YieldKit telepítésének téli karbantartását. Először a mechanikai ellenőrzéseket fogjuk elvégezni. Vegye ki mindkét hozamérzékelőt, az adót és a vevőt, és tisztítsa meg a két üvegkorongot. Ha a tisztítás után nem átlátszó, cserélje ki őket. Szerelje vissza mindkét érzékelőt. Nyissuk ki a felhordó alsó elemét, és tisztítsuk meg a nedvességérzékelő felületét. Ha karcos, cserélje ki. Fontos ellenőrizni, hogy a felhordó lapátjai ne érjenek az érzékelőhöz. A második rész a hardware és a szoftver ellenőrzése. Vigye ki a kombájnt a szabad ég alá. Adjon áramot a YieldKit ellenőrizze, hogy az iPad telepítve és USB-en keresztül csatlakoztatva van-e a feltöltéskor. Ellenőrizze az iPad internet kapcsolatát. Ellenőrizze, hogy a FieldView Drive telepítve van-e. Frissítse a FieldView CAB appot az App Store-ból. Nyissa meg a FieldView CAB appot, és ellenőrizze az előfizetés lejárati dátumát. Frissítse a YieldKit appot az App Store-ból. Nyissa meg a YieldKit appot és csatlakozzon a YieldKithez. Ha van frissítés, folytassa a YieldKit és a nedvességérzékelők frissítését. Miután minden elkészült, kapcsolja ki mindkettőt, és várjon 30 másodpercet, mielőtt bekapcsolja a YieldKitet. Csatlakoztassa újra a YieldKit app-t a YieldKithez. Várjon 30 másodpercet, és ellenőrizze a nedvességet, ha a nedvességérzékelő kék színű. Ha kék színű, az azt jelenti, hogy a nedvességérzékelő működik. Ha nincs kék színben, az azt jelenti, hogy a nedvességérzékelő nincs csatlakoztatva a YieldKit fő ECU-jához. Menjen a Speciális beállítások menüpontba a termésmonitor lapon, és ellenőrizze a GPS ablakban, hogy a DGPS-be van-e állítva, ami azt jelenti, hogy a GPS működik. Ha nincs kapcsolat a YieldKit ECU-jával, akkor ellenőrizze a diagnosztikai ledeket. Ha nincs fény, ez azt jelenti, hogy az ECU nem kap áramot. Ha a lámpa zöld színű, az azt jelenti, hogy az ECU várja, hogy csatlakoztassák az iPadhez. Ha kék színű, akkor az azt jelenti, hogy az ECU csatlakoztatva van az iPadhez. Ha a lap nedvességérzékelője nem világít kék színnel, akkor ellenőrizze a nedvességérzékelő diagnosztikai diódáját. Ha sötét vagy világos piros, az azt jelenti, hogy a nedvességérzékelő nem működik. Ha a fény zöld, akkor várnia kell néhány percet, és utána a nedvességérzékelő készen áll. A következő lépés az optikai érzékelő diagnosztikája. Ha be van kapcsolva, akkor zöld fénynek kell világítania. A szezon elején kötelező elvégezni a készülék kalibrálását a kézikönyvben leírt lépések szerint. Ez az. Ha bármilyen segítségre van szüksége, kérjük, forduljon a legközelebbi Bayer képviselethez vagy a YieldKit rendszer szállító kereskedőhöz.